ez itt a Sóstolnó, és mai vendégünk pedig Pure Beat, aki annak idején Jamie Boone Suda című zenéjének a remixével futott be. Azóta már jó sok idő eltelt. Három év lassan. Igen. Mi az, amivel mostanában foglalkozol? Ugye nyilván DJ-zés, a produceri munkára vagyok kíváncsi igazán. Mi az, ami várható? Elsősorban az első válaszoltan a kérdés a DJ-zés, azaz szinte hétről hétre járom az országot. Most jelenleg itt vagyok nyilvánatok Nyíregyházán a Sóstónoizon, ami egy hatalmas buli volt, már mondhatom, hogy éjfélkor telt ház volt. A produceri munkára meg kitérve, én elsősorban remixerként tekintek magamra, tehát én többek között csinálok originál zenéket is, de elsősorban remixekkel rukkolok elő. Most az új remixem az a Sharam J-től a Stay című muzsika, amit 2 hét alatt majdnem 30 ezeren hallgattak a SoundCloud-on, és ez most az újdonság. Most jelenleg ezen dolgoztam nagyon, de egyébként szinte az összes nagy slágerhez hozzányúlok, ami itthon hallható, és ezekhez rakom hozzá az ilyen Pure Beat-es vonalat, amit most is hallhattunk itt a Sóstónoizon. Ugye ez kicsit egy ilyen tech-house-osabb vonal, mindig ezt játszottad? Vagy... Igen, ez egy kicsit nehéz egyébként, mert annak idején a Shulda remix az pont abban a vonalban volt, hogy a tech-house és a mainstream között volt, és így nem nagyon tudták behatárolni, hogy hova való vagyok, de egyébként a Pure Beat brand az inkább egy slágeres, most jelenleg a Melbourne vonalhoz csatlakoztatható, de a másik alter egóm, a Pure Beat Special After, az inkább egy tech-house-os, és abban nagyon sok remixem készül. Tehát ebben a két stílusban mozgok legfőképpen, a Tech House és a Melbourne, ez a két vonal, amiben készülnek a saját zenéim. Akkor igazából Shulda az ebből a szempontból egy igen jól behatárolt remix volt, hiszen valahol megtaláltad azt az egyensúlyt, így van. Így van, középutat. Most is ezen dolgozom egyébként, tehát amik készülnek remixeim, azok mind a középutat próbálják megtalálni, hogy mind a Tech House és mind a Melbourne vonal közötti egyensúlyt találjuk meg, és mind a két fajta közönség ki legyen szolgálva. Ugye mostanában van ez a Deep House őrület, nem tudom ezt mennyire követed, illetve abszolút. Igen, teljes mértékben követem, és abszolút trendinek tartom a Deep House-t. Én nem játszok Deep House-t, én azt csinálom, hogy a Deep House zenékhez hozzányúlok, és ilyen Pure Beat lacikását teszem őket, hogy mondhatjuk így, és ezeket a remixeket játszom abszolút. Értem. Mi az, ami motivál? Kik azok az emberek, akik igazán felnézel, akár külföldi, akár magyar viszonylag? Ez nehéz szó, nehéz dolog egyébként, mert ha egy DJ utánoz valakit, az már nem jó, mert az egyéniség az, ami ki tudja ugrasztani az embert attól, hogy egyedivé váljon. De nyilván azért vannak példaképek. Jelenleg a Melbourne Will Sparks az, akire azt mondom, hogy úttörő, és talán őt próbáljuk utánozni, de ez mondjuk erős szó. Próbálom az egyediséget belevinni, de ő számomra példakép, Will Sparks, őt emelném ki egyedül. Mi az, amit üzennél a fiataloknak? A fiataloknak azt üzenném, hogy mi diszkósok sok fiatalnak példát mutatunk. Ezzel azt akarom mondani, hogy most jelenleg itt vagyok Nyíregyházán, és itt alszok, és ittam. De egyébként hozzátenném, hogy az esetek 80%-ában vagy a 90%-ában nem iszom alkoholt, nem dohányzom, sportolok. Tehát ezzel azt akarom mondani, hogy attól függetlenül, hogy buliba jártok minden hétvégén, persze el lehet fogyasztani egy kis alkoholt, de próbáljátok meg ott a figyelni az egészséges életre, ne dohányozzatok. Inkább csajozzatok sokat, bulizzatok, de figyeljetek oda az egészségetekre. Mi az, amit most dolgozol? Mi az aktuális projekt, mint várható a jövőben? Az aktuális projekteim azok jelenleg pont, amit emlegettünk, hogy a Deep House zenékhez nyúlok hozzá, és a remixeket készítők, ezek nagyon jól haladnak most, és 3 zeném is kész van most, amik kikerültek már a SoundCloud-omra. Az egyik az a Sharam J Stay, amit már említettem, a Zoo előadótól a Faded, és a ismét Zoo és Lana Del Rey közöse, a West Coast, ezekből készítettem ilyen saját verziókat, ezek nagyon jól pörögnek és nagyon jól mennek, ezeket tolom most a nagyvilágnak. Oké, köszönjük szépen, hogy itt voltál, reméljük látunk még. Én is köszönöm, és remélem találkozunk. Csoki, sziasztok!